A Fesztivál Akadémia Mini Univerzum, ez úgy áll össze, hogy a mesterkurzus része ez nem valami kis díszítő elem, hanem alkotó elem. Egy kicsit arra is szeretnénk így rávilágítani, hogy sosincs kész az ember. Amíg érünk, addig próbálunk fejlődni és próbálunk tanulni, és ahogy említettük is, tanulni Keller Andrástól, tanulni a nagymester Kurták Gyuri bácsitól, mert igen, járunk és játszunk és nyertünk versenyeket a vonosnéléssel, de soha egy vonosnélés nincs kész, meg soha egy művész nincs kész. Katonatörténetének a zenei része az egy, azt koncertszerűen is szokták előadni. Van, hogy csak egy mesélő elmeséli. De az egy színházi darab volt, képzeld el, az első világháború végén írta, és aztán az akkori spanyol nátha járvány miatt írták csak hétfőre, hogy ne kelljen egy egész színházat járatni, mert hogy a pandémia miatt. Tehát háború, pandémia. Őrület. Csak nem valami rímel. De közben ez a rész, ez nem direkt volt. Dehogy nem. Na hát jó. És a katona történet. Well, actually, we started with Ilona Fehér, and then we realized that we need some inspiration. Because, honestly, the first three Ilona Fehér competitions, not only Hungarians, but regional students were not enough, in my opinion. They were, because the repertoire is not easy, even though that the final is not Sibelius or Paganini, or, but still, because of the repertoire, local students didn't apply enough. 23 országból jöttek idén is. 60 versenyző, vagy 65-öt fogadtunk el a felvételek alapján, volt pár magyar gyerek. És hogy ez itt nem stimmel, és akkor elkezdtünk gondolkodni, hogy hogy tudunk segíteni. A Fehér Ilona versenynek a diákjai, amint már nem versenyeznek, tehát az első fordulóból kiesettek, a második fordulóból kiesettek, illetve amikor befejeződött a döntő, akkor a döntősök is mind játszhattak a zsűrinek, akik,
akik a világ leghíresebb professzoraiból álltak össze. Haga Shaham volt a zsűri elnök, és tényleg Amerikából, Londonból, Németországból és Magyarországról is voltak zsűritagok. És ez példátlan tulajdonképpen a világ versenyei között, hogy két-két zsűritől kaptak segítséget. Ami nem mindig volt olyan, hogy utána a gyerekek mosolyogva jöttek ki, néha sírtak. Tehát, hogy ez egy egészen különleges érzés, amikor az ember így játszik. Egy zsűritának, aki vagy felemeli, vagy úgy próbálja felemelni, hogy rombol először, amitől aztán utána valami virágzás elindul. Örülünk, hogy összejött. Igen, ez jó, hogy összejött, ez egyszerű, hogy összejött. Jobb lett volna, hogyha nem takarják ki a színészeket a zenészek, mert mit csináljuk? Nem fogyókúgáztam akkor időben. Hangolni kéne. A másik oldalon nem kell, hogy vannak. Yeah. Piroska. Városok, falvak sora, megy haza a katona. Olyan könyvez, tudja meg ember, hogy olvassa magát. Bizony, mindent tudok, ha kinyitom. E könyv
mint egy kassa olyan. Kinyitom, s minden benne van. You want to begin the concerto, Bruch concerto? Yeah. Okay. You have to get the finger, the meat of the finger, the meat. Not on the tip, but on the meat. And press. Hear it vibrate? That's beautiful. Okay, now. Now the F sharp. Yeah, Ines, right away, immediately vibrate. Now, don't wait. Okay, begin. Beautiful. Yeah. And since it's so beautiful, this G with your vibrato, hold a little bit longer so we can enjoy it, okay? Can you hear it? Right away. Bravo. Misha. And Les. Wonderful, wonderful. So it's kind of joy feeling, you know, you are so happy to play. Dun, dun, dun. So you can sing with it if you want, and you make your hand not like this, but up, round, yeah, so it sounds round. Thank you.
Yeah, but it's more this. It's too happy. It is the development section. It is the drama, right? So. Mi ketten, amikor tanítunk, akkor van, hogy egy ugyanazt a növendéknek, aki ugyanazt a darabot játsza nekünk, nem egyszerre, hanem egymás után, van, hogy teljesen más irányból közelítünk, és mégis az eredmény hasonló lesz. Yes, but arriving to this F major is not such some complicated thing. Simple, don't take too much time. Yes, it's very nice, but if I would do this, you would laugh, right? You do half of it, but the same thing you do. So we don't need to play like this. You know only who plays like this, which is fine and great. In a restaurant in Budapest, the gypsies are coming to the table, when they go to each table, what would you like to hear? And then he plays, and then they play like this to the sitting person. That's the only forgivable, okay? I felt during this long note that you kept it because it's written on, but I didn't feel that yum. I see. I didn't feel that. Yeah. And for me, this it doesn't sound. Yeah. I don't know why, but I just think about it. If you will have a big orchestra, maybe. Yeah. Pam pam pam, okay. The pam pam pam. Mm-hmm. Yes, but more. Yes. Pam pam. Pam pam. Yes. That I feel that you make us. Having a rest a little bit. Exactly. Yeah. And I don't feel that we have the right to rest when Mendelssohn is so emotional. Yeah. Rados Ferenc is nagyon másként tanít, de Keller András is, és Takács Mai Gábor is, és Kosztály Gyuri bácsi is, mégis van egy talán mélyről a hasonló gyökerekből táplálkozó szemléletmód miatt mégis valahol hasonló lesz a végeredmény ezeknek a mestereknek. Hasonló mód keresik ezeket a válaszokat a kérdésekre. A little bit more. Next. Yes.
This. Yeah. Not too soft. Close up. Okay. Yes, yes, that one. Up down, yes, and a little bit lighter. Mm-hmm. Just like more leggero, mm-hmm. And not nicely, but maybe more sharp. But not you play. One movement. Oh. Yes. Yes, better. Azért a pandémia volt a kiinduló pont, mert addig a Fesztivál Akadémia a nyári fesztiválra és a nyári fesztivál alatti mesterkurzusokra koncentrált. Ez most is így van, de az évközbeni mesterkurzusok azok egyértelműen a pandémia elején indultak, vagy akkor pattant ki abból a lehetőségből az egész ötlet, hogy a magyar művészek, akik fantasztikusan összefogtak a Fesztivál Akadémia 2020-as fesztiválra, őket már eleve úgy kértük fel, hogy évközben tanítsanak. És egy ilyen felkérés csomag volt az egész. És ez a 70 magyar művész fantasztikus kurzusokat tartott már eddig is, és még mindig tartoznak, mert hogy még mindig a pandémia bezavart. És tényleg jártuk az országot, és határon túl is tanítottunk, sok fantasztikus intézményben is tanítottak. És aztán mégis a nyári fesztiválon a mesterkurzusok pedig így például egy kultúrmesterkurzusban beteljesednek, vagy kicsúcsosodnak, vagy elmélyülnek. A testeddel is beleéled magad ebbe a gyönyörű zenébe. Nem az van, hogy már érzem azt, hogy az ujjaidban megszületik, meg a fejedben megszületik, de ezt valahogy ide is tegyük el. Hogy veszelj nagy levegőt, de azt ne felejtsd el kifújni. Ugye, amikor elkezdjük, hogy így kezdve, hát ki is fújok. Lefelé vonulnál, arra dövünk. Felfelé. Tudod meg eltúlozni nekem. Ringast. Gyere velem még egyszer együtt. Vibrálj végig minden hangot. Figyeld a hangvédét. Aha, még egyszer nézd csak. Ugye a figyelmed nagyon erős az elején, a hang elején, nézd így, akkor utána mi lesz az, hogy elfelejtjük, már a következő hangra gondolsz. Amikor a következő hangot játszod, még igazából az előző hangon kell gondolkoznod. Hogy az végig gyönyörű-e, végig jelen vagy. Thank you.
Tehát ez volt az egyik része a fesztiválnak, ugye nemzetközi versenyen indult. Utána a zsűritagok még kicsit maradtak, Hágási Ámi játszik is. A fesztiválon Beethoven Kreutzer szonátát, meg játszott Gideon Klein vonós trióját. Közben pedig meg már a verseny alatt is megérkeznek Magyarországról azok a tanárok, akik egy 30 pontos akkreditált pedagógus képzésen vehetnek részt ingyenesen. És itt vannak nem túl sokan, 10-15 tanár, de itt vannak, és folyamatosan figyelik, járnak a kurzusokra, de bemehetnek a próbákra, és aztán ővék a koncert lehetősége is. És így ők tanulnak, és remélhetőleg viszik haza a saját intézményükben azt, amit tanultak. Nagyon ügyes. Még kétszer, mutasd meg, támaszd jól oda, mintha kicsit úgy rá csücsülne arra a drótra a galam, érezd, hogy támaszod egy párszor, hogy rugozzon, mert csak ez így tud rugozni a kezedtől. Ez volt a legjobb. Gyönyörű. Most menjünk egy másik húrra mellette, megint támaszd először oda, rajta van, és utána rajta. Nagyon szép. És akkor ezen felül pedig a művészek, akik játszanak, ők mind-mind vállalták azt, hogy oktatnak is. Tehát megérkezett kb. 50 egyetemista világ mintájáról, akik itt vannak, most is itt voltak, hallgatták a Kurtály György tanárúrmester kurzusát, de ott vannak a próbákon is, szépen be vannak jelölve az, hogy mikor ki hol tanít, van egy hatalmas nagy ilyen térkép, és látják, hogy mikor kinek az órájára mehetnek, és beírják magukat, hogy ők mikor, és koncerten is játszhatnak ők is. Tehát ez egy mindig mindennel összefügg, és erre próbálunk rávilágítani. Story of the Returners, first solo, then duo with the Tremoli, and on the end they are the full movement with a recapitulation of the important and perhaps it's almost an autobiography, a decision that decided for their life to go to America and to save from the menacing fascism. But at the same time, if they leave, then his mother is remaining, and even his two sons too. So the mesto is not a disperato, it's in Hungarian, visszanézek fél utamból. Szememből a könyv kicsordul. This mesto should be the leading motive of the whole quartet. I think that is a little bit too weak. Egy kicsit intenzívebben. Nagyobb tapadással. Igen. Nekem meggyőzőbb lenne, hogyha úgy tudná berendezni, hogy ez fölfelé jöjjön. Tehát, hogy igen. Inkább egy picit gyorsabb vonóval, mint nagyon hangsúlyozni. Ti. Igen.
Mint hogyha a horgászatnál a hal már harapott, és most egy kicsit pedzelni kell. Igen, jó, köszönöm szépen. Maximumon indulunk, akkor a fortissimóban már nem tudnak mit kezdeni. Tehát nem a decibellen múlik, hogy egy hangzó karaktert kell adni. Accentuate only very clearly, hear it innerly. Yes. Ezeket is jól kéne halljuk. Staccatót. Nagyon meg kéne csinálni, tehát hogy így. Beszél. Méghozzá parlando értelemben, hogy timpampa. Mondom a szöveget. Hogy apró elemeire szedte a művet, és nagyon érdekes volt, amikor nagyon is, hogy vertikálisan, és valamikor nagyon horizontálisan nézte a darabot, és úgy kell aztán három dimenzióba, vagy négybe, ötbe összeálljon. Gyuri bácsi ízekre szedi. Először ízekre szedi, és mi is ízekre esünk és szét, és elkezdjük figyelni azokat a dolgokat, amiket észre sem vettünk. Az érdekes az, hogy a kurzus végén oda mentem Gyuri bácsihoz, hogy megköszönjem, és azt mondta, hogy köszöni szépen, mert ő még igazából soha az életében nem tanította a Bartók hatos klártettet.